Nagyon megtisztelőnek tartjuk azt, hogy a Művészeti Akadémia ismét Székesfehérvárra érkezik, és egy pályázat keretében egy számunkra, de azt gondolom, hogy össznemzeti vonatkozásban is egy kiemelten fontos hely tekintetében kiírta ezt a pályázatot. A nemzeti emlékhely, amit ez jelent, az a koronázó templom és bazilika, ami ennek az ezer éves történelemnek egy fontos, nyugodtan mondhatjuk, hogy bölcső jelentőségű épülete volt, az azt gondolom, hogy meg is érdemli azt a törődést és figyelmet, hogy ne csak mi fehérváriak számára legyen fontos ez a ingatlan, hanem bizony lehetőséget adjunk másoknak is ahhoz, hogy ennek a pályázatnak a keretében elmondhassák gyakorlatilag a véleményüket arról, hogy mit kellene tenni. Mert hogy valamit tenni kell ezen a rom területen, az egészen biztos. Én azt gondolom, hogy ez a pályázat segítséget fog tudni nekünk ebben a közös gondolkodásban nyújtani. A Magyar Művészeti Akadémia minden évben kiír kifejezetten fiatal építészeknek pályázatokat. Általában az ország fontosabb pontjain, és olyan kérdéseket teszünk föl a pályázóknak, amire csak fiatal emberek tudnak jól válaszolni. A Székesfehérvár belvárosában a nemzeti emlékhelyünk, ugye, és az azon található koronázó bazilika romjai sajnos 1601 óta már csak romokban láthatóak, hiszen akkor felrobbantották. Most erre az 1601-es felrobbanás után az 1700-as években egy barokk város települt rá, Mária Terézia püspökséget alapított, és ebből a kettős világból származik az az érdekes ellentmondás, hogy egy középkori város szerkezetben ráépült egy barokk belváros, és ettől nehéz ez a feladat. A székesfehérvári koronázó templom nem csak a koronázások szertartásának volt a ünnepi színtere, színhelye, hanem a királyaink nagy részének a temetkezési helye is volt. Árpádházi királyainknak majdnem a felét, 15 király temettek el ebben a templomban, tehát ez egy olyan nemzeti panteon is egyúttal, amely ilyen szempontból is nagyon fontos. Gondoljunk például a krakói Wawelre, ahova lengyelek elzarándokolhatnak a királyok sírját megnézni, vagy a Saint-Denis katedrálisra Párizsban, vagy a Westminsterre Londonban, ahol ez az élő hagyomány a királyok temetkezési helye tapinthatóan és átélhetően jelen van. Egy több mint ezer éves értékről beszélünk, de közben egy modern városról beszélünk, és ezt a kettőt a belváros vonatkozásában is össze kell tudni egyeztetni, és nagyon érdekes, és azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos információkat fog jelenteni az, hogy fiatalok mit gondolnak erről a helyről, ennek a helynek a mában a jelentőségéről, mit gondolnak a nemzeti tudatról, és mit gondolnak a történelmi főváros ezen különlegesen fontos helyéről. Ennek a pályázatnak, és ezt várja a Székesfehérvártól a pályázattól, meg kell tudni idézni a valaha volt királyi bazilikának a jelentőségét, mind európai, mind az államiság szintjén. Ugyanakkor nem feszítheti szét a barokk belvárosnak a már kialakult, apróbb, elaprózódott tér és település struktúráját. Tehát mi azt várjuk, hogy egyszerre legyen nagyszerű, nagyvonalú látomás a pályázat eredménye, másfelől pedig a mára kialakult városi szövetben harmonikusan illeszkedjen mind a püspökséghez, mind a 1938-as Lux Géza féle kolonáthoz és lapidáriumhoz. Voltak korábban különböző pályázatok, nagyon izgalmas lesz azokkal is adott esetben később összehasonlítani, hogy a ma fiataljai, a ma fiatal szakemberei mit gondolnak erről a helyről, milyen víziójuk van, és ezt hogyan fogják megjeleníteni ebben a pályázatban. Úgyhogy egy izgalmas pályázat lesz, aminek eredményét nagyon kíváncsian várják a fehérváriak is. A pályázatnak kritériuma az, hogy 40 év alatti építész indulhat csak rajta. Lezajlott itt két nagy léptékű pályázat már felnőttekkel, és éppen azért nem tudtak rá választ adni a meglett építészek, mert nem tudtak eléggé szabadon gondolkozni, nem tudtak eléggé a szellem síkjára emelkedni. Ez egy ilyen szakma, mi anyagokkal foglalkozunk, funkciókkal, tehát ez teljesen érthető, hogy ez a két előző pályázat nem tudott megnyugtató választ adni. Amit fontos megemlítenünk, hogy ez a pályázat természetesen és annak eredménye
nem feltétlenül lesz megépítve. Tehát ez egy ötlet bőrze, amit mi várunk, amit például az Árpád-ház program munkabizottsága is szívesen fog venni, hogyha sok finom, fiatalos, mégis elmélyült alkotást tud majd végszemlélni a pályázat után. Ugye ma ez a koronázó templom együttes csak alapfalaiban, romokban látható, nem tudja visszaadni annak jelentőségét, sem térbeli struktúráját. Arra várjuk a választ, hogy ennek jelentőségét, akár építészeti, akár társművészeti, tájépítészeti, képzőművészeti eszközökkel valahogy meg tudják idézni a pályázók, ami lehet térbeli, aránybeli, de elsősorban szellemi megidézés. Ezektől a fiatal, lángoló lelkű és lelkes, jövőbe látó fiataloktól váratlan gondolatok fölbukkanását várjuk. Az egész bírálóbizottság olyat szeretne kapni, amire most mi még gondolni se tudunk. Székesfehérváron kerül majd ez bemutatásra, ráadásul itt a történelmi belvárosunkban a Magyar Kultúra Napjáról beszélünk, akkor ennek bölcsője ez a bizonyos koronázó templom, ami megjelenítette az államiságot, megjelenítette azt, hogy miért nevezzük Székesfehérvárt a nemzettörténelmi fővárosának, Szent István városának, és hogy miért nagy tragédiája e történelemnek, hogy ma ez a templom nem állhat. De ha már ez a tragédia bekövetkezett a történelem viharainak köszönhetően, akkor nekünk, ma itt élő fehérváriaknak és magyar embereknek igenis dolgunk, felelősségünk, hogy ezzel a helyen foglalkozzunk, segítséget hívjunk, és a segítségbe most a Művészeti Akadémia és a fiatal szakemberek vonatkozásában partnerre is lehetünk. Úgyhogy kíváncsian várjuk magát a pályázatot, annak eredményét, és utána pedig örömmel mutatjuk be ezt a kiállítást itt a Városházán.